Szép estét kívánok, köszöntöm az Esti Mérleg valamennyi nézőjét. Ahogy beköszönt a vakáció, akkor azt már lehet sejteni, hogy a Vízivárosban biztosan lesz egy rendezvény, mégpedig a Kölyök Juniális, ez most már így van évek óta. Stúdión vendége Horváth Miklós, a terület önkormányzati képviselője, valamint Pis Norbert, a szervező Art Kulturális Egyesület elnöke. Köszönöm, hogy elfogadták a meghívásunkat. Köszönöm szépen. Hát ugye ez már hosszú, több éves hagyományra tekint vissza, 5 esztendeje már, hogy az első ilyen programot megszervezték. Mi volt az alap gondolat, amikor elindult ez a rendezvény? Én azt gondolom, hogy két dologra is föl lehet ezt fűzni. Az egyik az, hogy Székesfehérváron szinte minden városrésznek van valamilyen hagyományőrző vagy hagyományteremtő rendezvénye, amit minden évben egy bizonyos időponthoz kötve megtartanak. A másik pedig az, hogy Víziváros az egyik legsűrűbben lakott városrész, és egyelőre sajnos nincsen közösségi ház, tehát ezeket a rendezvényeket, ahol mi szeretnénk kicsalni az embereket, hogy találkozzanak egymással. Csak 4 emeletes és 10 emeletes házak vannak ebben a választókerületben. Ez két helyen lehetséges. Vagy nyáron a Juniálisban, ahol a gyerekeken keresztül szülőket, nagyszülőket is oda tudunk hívni, vagy télen az Adventnél a Vízivárosi iskolában. Mind a kettő olyan, amelyik tulajdonképpen azt célozza, hogy a legfogékonyabb társadalmi réteg, ha úgy tetszik, korban is és egyébként is nyitottság szempontjából is, a gyerekeken keresztül hívjuk oda a szülőket és a nagyszülőket is, és így talán közelebb kerülnek egymáshoz emberek, és ismerettségek kötődnek, ami különben nem lennének, vagy ne talán barátságuk. A gyerekek pedig játszva ismerkednek meg dolgokkal, és tulajdonképpen úgy megismerkednek azokkal a dolgokkal, amit különben talán nem is találkoznának vele, és ebből kifolyólag bizalmuk se lenne hozzá. És a világon a legfontosabb dolog, én úgy gondolom, és én emögé, a rendezvény mögé én mindig látok egy kicsit egy jövendőbeli valamit, egy ideát, amit talán remélem, hogy meg fog valósulni, hogy ahhoz, hogy az emberek egymáshoz bizalommal forduljanak, legalább egy kicsit ismerni kell. Legyen ez akár egy intézmény, legyen ez bármi. Ha nem ismerem, ha azt se tudom, hogy mit csinál, hogyha azt se tudom, hogy hol él, akkor mitől bíznék benne? Anélkül pedig én úgy gondolom, hogy nem lehet arra számítani, hogy az emberek összefognak, és egymás felé fordulnak, és segítenek egymásnak. Márpedig ennélkül nem lehet se jelent, se jövőt építeni. És a gyerekekbe bízom a legjobban ezért. Nem azért, mintha felnőttekbe nem, de ők egy kicsit már el vannak rontva, hogy ilyen csúnyán fejezem ki magam. A gyerekek nem. A gyerekek játszva megtanulják ezt, a gyerekek megismerik azt, hogy tényleg mit csinál egy rendőr, mit csinál a katona, mit csinál egy mentős, mit csinálnak azok a szolgáltatók, akik neki szolgáltatják a meleg vizet, a meleg szobát. Szóval egyáltalán közel kerülnek a mindennapi élethez, és akkor nem biztos, hogy csak a negatívumokra fognak azonnal reagálni. Illetve bízom benne, hogy miután bizalom van irányukba, akkor nem negatívan ítélnek meg dolgokat, hanem eleve előlegezik a bizalmat, és az szerint fognak egymáshoz is fordulni. Szóval nevelő ereje van ennek, én úgy gondolom. És ebben bizom. A közösségépítés többször szóba került, ugye az Art Kulturális Egyesület tevékenységét ismerve, közösségépítésben ti jók vagytok. Igyekszünk igen ebbe előrébb lépni, és hát gyakorlatilag ennek a rendezvénynek is már közösségformáló ereje van, hiszen ez most már az 5. a sorban, és nem csak a résztvevők, a maga a segítőnk, hiszen ezt nem csak mi egyedül tudjuk, hanem jönnek, amit képviselőasszony már említett, különböző helyi cégek, ugye vannak ezek a blokkok, ez a Velünk Működik Fehérvár, vagy a rendőrsége a kezdetektől segíti a munkánkat, a mentősök, tehát hosszasan sorolhatnám, mi mindenki segíti a munkánkat, már ez is egy mikroközösség. Tehát, hogy közeledik a június, akkor izzanak a telefonok, az e-mailek elindulnak, és már várják, számítanak rá az emberek, úgyhogy ez is egyfajta háttérközösség is van ilyenkor. Képviselőasszony, ugye említett, hogy közösségi építő, ugyanakkor a Vízivárosi Kölyök Juniális nem csak a vízivárosiaknak szól, hiszen szerintem Fehérvár apraja, nagyja ilyenkor ellátogat erre a programra.
Igen, hát mi nem vagyunk bezárkózók, mert az advent is olyan, hogy már városrészi, meg itt is meginvitáltunk tulajdonképpen, és ez egy új motívum ebben, hogy egy ötpróbás játék is lesz, kifejezetten az 5 év miatt. 5 éves gyerekek 5 próbában fognak részt venni, és a városnak az óvodáiból hívtuk meg ehhez az észrevőket. 8 óvoda. 5 főcsapatok. Az 5 főcsapat nagyon sokszor visszajön. Igen, 5 ez benne van, mint egy számmisztika, de, és 8 óvodában elfogadták a meghívást, úgyhogy egy 40 fős csoport fog betekedni, vetélkedni egymással, és nyilvánvalóan lesznek győztesek. Mindenki kap külön pólót, felirattal, úgyhogy, de nem akarom a részleteket elárulni, mert nagyon érdekes lesz. És a gyerekek, én úgy gondolom, azt hallottam vissza az óvónéniktől, hogy hát ők biztosan komolyan veszik ezt a feladatot. Igen. Nyilván az ő életkori sajátosságaiknak megfelelő feladatokkal készülünk, ez az 5 próbával, de főképp megpróbálunk vidám hangulatot, és egy kellemes emlék legyen nekik majd ez az 5 próba, és tényleg hát minden résztvevőnek próbálunk nyereményt biztosítani. És emellett természetesen ugyanúgy megtaláltuk az óriási játékuk, a légvár, a sláger, a dolgok, a rollerpálya, és egyéb, és lesz ugye Pitypang zenekar koncert, amit nagyon szeretnek a gyerekek, illetve Vitéz László báb előadás is lesz, tehát egy, maga a színpadi műsor is egy nagyon színes kavalkád, de amellett az egész nap működő programok pedig teszik egy teljes egészé ezt a napot. Ugye a gyerekeken keresztül azért a szülőket és a nagyszülőket is sikerül elérni, gondolom, hogy ez azért fontos cél. Hogyne. Hát azért természetesen, azért szeretnénk, hogyha utána ezt otthon megbeszélnék, és hogyha kérdéseik vannak, akkor azok a szülőket bevonnák, és akkor lenne erről egy beszélgetés, és a következő évre fölkészülés is tulajdonképpen. Úgyhogy ez, de hát a gyerekek azok olyanok, hogy ha mi érdekli őket, akkor valóban utána kérdeznek. Olyan szempontból is érdekes lehet ez, hogy a nagyobb bacskák, mert ugye nem csak nyilván 5 évesek vannak, amikor látnak maguk előtt egy példát, akármelyik vállalatunknak a munkásságába, vagy a rendőröket, vagy mondjuk a katonákat, és annak ott kint vannak különböző dolgok, amiket ők ember közelből kéz megfoghatnak, megsimogathatnak, kipróbálhatnak. Mi van akkor, hogyha ez meghatározza az életutjukat? Mert eszükbe jut, amikor pályát választanak. Ez is benne van, úgy a remények között, hogy talán ez is benne van. És az, ami most új ebben az évben, eddig nem volt, az a mentőszolgálat. És ez rendkívül fontos, mert itt most a hősöket... Hősképző is lesz. Igen. És hogyha végig gondolom azt, hogy tulajdonképpen a gyerek azt hallja, amikor süvít megy, szirénázik az autó, hogy biztos életet mentenek. Ez azért úgy gondolom, ha megkérdezi, hogy miért van, azt tudja. De az, hogy ő is tud életet menteni történetesen, hogyha bizonyos legelemibb dolgokkal tisztában van, hogyha egy sebet be tud kötözni, és azzal az nem fog elfertőződni. Vagy hogyha lát egy rosszul lévő embert az utcán, és tudja a mentőnek a számát, és fölhívja, azzal életet ment. És hogyha ezt elmagyarázzák a gyerekeknek, és ez tudatosul bennük, akkor ez megint egy rendkívül fontos dolog, mert felelősséget kelt az emberekbe, és az az, ami bizony időnként híjával van az egymás iránti felelősség. Talán, hogyha ilyen korán foglalkoznak velük, akkor levetkőzik azt a gátlást, mint amit mondjuk nap mint nap tapasztal az ember, hogyha valaki rosszul van az utcán, vagy van, megáll a szíve, nem mernek segíteni az emberek, mert nem ott tudja, hogy nyúljon hozzá, és nem gondol bele abba, hogy egy törött borda még mindig jobb, mint hogyha már nem dobog a szíve. Igen, és említettem már, hogy a rendőrség is ugye kezdetektől velünk van és segít. És azon túl, hogy ők ott nagyon érdekes, és ugye megsimogatjuk a rendőrautót, és szirénes, nem tudom micsoda, a közlekedési pályán. Nem csak azon, hogy akadályverseny van, hanem ott az oda kiérkező szakemberek már nevelik a gyerekekbe, hogy mire figyelünk a közlekedésnél, hogy fordulunk, nem tudom, ami a visszajár a gyerekek, én már tudom, igen, én, és ez egy szerintem nagyon fontos dolog, mert a későbbiekben ugye járunk, elünk az utcán, tehát van egy-két olyan kerékpáros, félelmetes. Ne beszéljünk róla. Igen, miközben a helyesen közlekedő társait meg ezért egy sztereotípiába rántja bele, hiszen ott is vannak tudatosan közlekedők, és hogy ha ez gyerekkorban elkezdik, akkor hátha, mire ők felnőnek, addigra kikopnak az ilyen
Hát ma még benne lennő, szabály nélkül igen, közlekedő, igen, mindenen átmenő, véletlenül sem tudjuk át a gyalogátkelő helyen. Hát a törvénytisztelet valahogy úgy azért beleívódik. Hát meg talán játszott, könnyebb megtanulni szabályok, ezeket a dolgokat. Igen. Akkor jó hangulatú rendezvényre várhatunk? Mindenkit? Mi nagyon arra várunk. Minden évben nagyon jól szokott sikerülni, és reméljük, hogy most is, most ebben az évben polgármester úr is megtisztel bennünket, és ő fogja köszönteni a juniálist, ez a ugye, 5. évforduló alkalmával, és remél, és hát nem csak ők, hanem ugye amikor a díjakat kiosztják, akkor... Igen, hát például egy érdekesség, hogy ugye a kabala figurák is tiszteltüket teszik nálunk évről évre, és ugye fontos dolog, hogy Stopli, a Videóton kabala figurája, szintén 5 éves. Tehát ő is egy szülőnapot velünk együtt ünnepel, úgyhogy ott is szánunk szerepet majd a díjátadásnál, nyilván ez kiderül egy kis meglepetése. Úgyhogy most tényleg ebbe az 5-ös szám bűvöletébe próbáljuk az idejével tölteni, és reméljük, hogy kellőképpen érdekes lesz ahhoz, hogy a városrészi rendezvényből akár egy városrészen túlnyúló nagy érdeklődésre számottevő esemény legyen. Azt még mondjuk el, hogy mikor és pontosan hova érdemes majd elmenni mindazoknak, akik szeretnék az 5. kölyök juniális meglátogatni. Hát június 30-án szombaton, 9 órakor nyitja meg a kapuit a rendezvény. Mi már ott leszünk korábban, de 9 órától kezdjük. Az csak a kulisszatitkok iránt érdeklődőknek. Igen, és hát nem tudom, az OBRUS parkolójában van ezt. Nem tudom, hogy... Hát igen, lövölde tehát ott van, oldalán, a lövölde oldalában igen, található. Igen. És reméljük azt, hogy gyönyörű idő is lesz. Már nem nagyon sokat mondanak, hogy lehűl a levegő. Nem kell, hogy kánikula legyen, hanem egy kellemes súlydőjárás. De olyan kellemes 25-28 fok lesz, akkor biztos, hogy jól fogja érezni magát mindenki, még a rendezvényen. Egészen kora estig? Nem, kora délutánig. Kora délutánig. Igen, mert ebben volt akkor változás. Igen, az elején ugye egész hosszan tartottuk ezt a dolgot, és az évek során a tapasztalat, mi is tanulunk, hogy egyszerűen olyan forróság van ez a délután után, hogy utána nagyon más az evolúció ennek a rendezvénynek, és akkor viszont nagyon késő estig, tehát lenne egy nagy üreség, és ezért inkább úgy döntöttünk, vagy úgy van az évek során úgy alakult ki, hogy ez kora délutánig tart. Tehát akkor, aki szombaton kedvet érez, az 9 órától kora délutánig biztos, hogy ott találja az összes létező városban működő, velük működő céget, a kabala figurát, a programokat, a rendőröket, a mentőket, a katonákat és természetesen a szervezőket is. Igen, és mindenkit nagyon nagy szeretettel várunk. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Mi is köszönjük a lehetőséget. Nézőinknek pedig megköszönöm a figyelmüket, Esti Mérleggel természetesen hétfőn is számítunk majd önökre itt a Fehérvár Televízióban. Maradjanak velük, hogyha idejük engedi, viszont letesse kellemes időtöltést.